mouth was full of gold. Mouth was full of, yeah, my mouth was full of gold. My mouth was full of. Sziasztok, én Crimson vagyok, és itt is lennék egy következő videóval, ahogy igen, láthatjátok, clever bootozunk egy kicsit, akkor kezdjük is el. Szia! Szia! Igen, szia! Megnézzük, mennyire tud felidegesíteni. Na, mondom, szia. Mit írjunk? Húzzuk csőbe. Nem mondod, hogy szia. Szia, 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 stia. Szia. Én is téged. Vigyek bele perversséget. Lány vagy? Nem. Big time rás vagy? Nem. Nem vagyok big time rás. Dehogy nem. Csak úgy. De várjál, dehogy nem. Akkor ez felkiáltás. Akkor mondom, hogy nem. Nem, te azt mondod, hogy én vagyok a big time rás. Na, mit mond erre? Én ezt nem mondtam. Dehogy nem mondtad? Dehogy nem, te nagyon is mondtad. Te mondtad, hogy azt, hogy fiú vagy. Azt én mondtam. Nem mindegy, lány vagyok. Oké. És akkor, ha lány vagy, na akkor mit ír? Én lány vagyok. Ezt már tudjuk. Tudom. Na, nem ne. Na, ez igaz. Há? Mi van? Mi az, hogy há? Há? Lány kisbabát akarsz? Mi van? Nem is akarok gyereket. Nem akarok gyereket. Miért nem? Mert nem. Nem lehet ezt megérteni? Egyébként, ahogy ebből is nem lesz túl sok rész, csak ilyen 2-3, attól függ, hogy szeretnétek-e. Bocsánat. Miért szeretsz? Én nem mondtam ilyet.
Miért? Olyat, hogy szeretlek. Én sem szeretlek. Na, az úgy van. Jól. Te bolond, hogy tudtad? Nem vagyok az. Miért lennék bolond? Mert egy számítógéppel beszélek? Hát az lehet. Akkor mi vagy? Hát így megszivatom. UFO. Ja. Most levisszük 1 éves szintre a beszélgetést. Mi van? Tessék? Akkor mi van? Mondtam már. Na mondja, te hány éves vagy? 13. De akkor te fiatalabb vagy. Na és... Mina fiú vagy? Igen, már mondtam. Mit mondtál? Azt, hogy fiú vagyok. Nem vagyok lány, hanem fiú. Olyan nehéz ezt felfogni? Mondtam már, hogy fiú vagyok. Nem mondtad, de mondtam. Te lehet, de én nem. Te nem is mondtad. Mondtad, mert nem is tudtad. Na, erre mit válaszol? Mi az 4 lába van asztal, de nem szék? Attila. Mi van? Nem Attila, hanem Attila. Nem. Trollkodok. Mit képzelsz te magadról? Ki mondta, hogy hol voltál? Ki mondta, hogy hol voltál? Nem. Én eleve nem vagyok fiú. Nem éppen az, hogy okak legyél a csajom, de én fiú vagyok. Na, te meg lány. Mi van?
Előbb azt mondta, hogy lány. De, hát, te lány vagy. Nem? Azt mondta előbb, hogy lány. De lány vagyok. Hány éves vagy? Mondtam már. Fú, hát ennek nagyon rossz a memóriája. Na, válaszol? Még nem mondtam, azt másnak mondtad. De te mondtad. De nem nekem, öcsi. Te azt sem tudod, miről beszélsz. Nem tudok gépelni. Te nem tudod, mert robot vagy. Nem, te vagy a robot. Nem, én nem vagyok robot, te vagy a robot. Nem, te vagy egy robottal veszekedek. Nem, én egy UFO vagyok. Nem, én vagyok egy UFO. Én vagyok te meg te vagy. Akkor UFO vagy. Mi van? Előbb még UFO volt. Akkor UFO hörcsög vagy? Kérdezzük meg hát ha. De te Dávid vagy. Nem, és igaz. Hú, gyerekek, hát ez nagyon ki tud készíteni. De igaz, én az apád vagyok. Nem vagy az apám. Nem mondtam, hogy az apád vagyok. Fú, gyerekek, szerintem ez a rész ennyi lett volna, mert már eléggé széthúzott idegileg. Úgyhogy, ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és kommenteljetek, ha szeretnétek, hogy még legyen folytatás. Én Crimson voltam. Sziasztok!